Hello, szia, hogy most találkozunk először, Cseresnyi és Beátának hívnak, és hát 20 éve sportoltatom a lakosságot, és remélem, hogy te is most már velem hozzám csatlakozott. A legfontosabb dolog, amit a mozgásnál beszoktunk állítani, az a tartás, mert bármit csinálsz, ott kell kezdeni, hogy mindenhogyan a helyes szögben tartod magad. És ezt mi a rendszereinkkel, a mozgás, a tornáinkkal nagyon hamar be tudjuk állítani. Mutatom az egyszerű verziót, figyelj, zárd össze a lábad, úgy szoktuk mondani, zárd lábak, rogyasztott tért, és picit, mintha húznának fölfelé téged, gerinceddel nyújtózd meg, belégzésre, és kilégzésre, mintha egy kicsit hasba vágnának téged mindenhol, ez van, kilégzésre, tarts feszesen a hasizmokat, ez az alap. Vállkőzés, lakocka húzza lefelé a vállat, itt azt kell elképzelni, és amikor a kar a törzs mellett van, figyeljél rá, hogy ön a lábvarrásnál legyen. Na, innen indulunk. Lépjetek ki válszéles terpeszbe, elfordítjuk, vagy fordítsd el te is a jobb lábfejet, pontozz, helyezd vissza, párhuzamos a lábfej, válszéles akkor a terpeszed, és rogyasztott a tér. Hogyha otthon parkettád van, akkor ez nagyon könnyű, meg ki tudod mérni, hogy ez túl elő van, akkor a bal lábad, itt túl hátul van a bal lábad, itt túl befele áll, itt túl kifele áll, tehát ez párhuzamos legyen. Marad rogyasztva a tér, be kell állítani a medence pozíciót, ha nincsen bodyballunk, ugye mi szeretjük ezt a kis sporteszközt használni, akkor az öklünk van itt köldök és szeméremcsont közé, helyezd be az öklödet, bal kéz, jobbkar, vezesd előre, majd hátra a kerescsonthoz, dörzsöd meg a kerescsontot, meg van az elejed, meg a hátuljad. Beállítjuk a medencét. Legyen egy medence billentés csontig hátra egyik véglet, ez az egyik rossz tartás medencében, másik véglet, ez a magasarkú cipős tartás, és fiúknak is szokott néha ilyen rossz tartás le. És kettő között tartsd meg, sőt, még egy picit beljebb is karéhozd a fenekedet, két falpofa egymás felé fordít, tehát ezt tudatosan a fenekeddel is kell csinálni. Haskontroll. Majd visszaengedjük a kart, másik kart is. Belégzés, kilégzés. Belégzéssel, tehát távolodunk a gerincünkkel, a csigolyánkkal egymástól, mint hogyha húznának fölfelé minket. Kilégzés. Elképzeljük, hogy mindenhol távolodunk a pólónktól, vagy más néven hasba vágnak minket. Mindenhol. Vagy pedig csomót kötünk köldök és szeméremcsont között a hasizmokra. Tehát minden edzést ezzel kezdünk, minden nagyobb kiinduló helyzetnél, minden 4-5 perces váltásnál ezeket beállítjuk, ezt bootprogramnak nevezzük, mint ahogy a számítógépbe bootolja magát. Tehát az lenne az első házi feladat, hogy ezt napi 5-ször 3 héten át csináld meg, 2 pihenőnapot kapsz, napon, a hetente 5-ször, bocsánat, napi 7-10 alkalommal. Még egyszer. Ezt nem kell csinálni, csak mutatom. És kezdhetjük a mozgást. Sziasztok!